magyar sízők egyik kedvelt törzshelyére, a Steiermarki Murauba utaztunk, ahol a Kreisberg sípálya rendszerét és üdülőcentrumának legújabb szállodáját mutatjuk be a Hó TV nézőinek. A Kreisberg hegyen 2 kabinos, 2 ülős és 4 csákányos lift működik. Főleg családosoknak, kényelmes hobbi síelőknek ideális ez a sícentrum. A széles, lankás kékpályák ideálisak a kezdő síelők számára is. Kiszálltunk a kabinos liftből, és most itt vagyunk a sícentrumnak a közepén. Ez gyakorlatilag a családi és a kezdő paradicsom, hiszen itt van a gyereklift, itt van ez a hatalmas, széles, kék, hosszú pálya, és ez tökéletes a kezdőknek, azoknak, akik a síelés alapjait szeretnék elsajátítani. Nézzük is meg, hogy milyen a pálya a gyakorlatban. A kreisbergi pályák azért népszerűek a magyar síelők körében, mert szélesek, lankásak, kényelmesen síelhetőek, ideálisak a kezdők és a középhaladók számára is. Most itt állunk a Kreisberg egy tetején több mint 2000 méter magasan. Innen a centrumból jöttünk fel a csákányos lifttel, és most bemutatjuk a legújabb liftet, ezt a 6 üléses szuperliftet, amely a 15-ös piros pályához tartozik. Teljesen jó a pálya, tulajdonképpen a nagy része az inkább kék, mint piros, vannak benne ilyen teljesen lapos részek, és akkor jönnek ilyen plastik lapok. Főleg a tempósan síelők számára jó hír, hogy elkészült ez az új, modern, 6 ülőszékes lift és a hozzá tartozó piros pálya. További előnye, hogy még jobban eloszlik a tömeg a pályák között, így kényelmesebben lehet síelni. Most pedig egy hangulatos kis hegyi úton átmegyünk a szembe lévő hegyre, a Rosenkranz hőjére, ami 2100 méter magas. A hegynek ezen a részén találhatók a meredekebb pályák, és ha friss hó esik, a pályán kívüli síelők is találnak maguknak megfelelő terepet. Szinte mindegyik pálya hóágyúzott, de ezen kívül is nagyon hóbiztos ez a környék. Most pedig következik a jól megérdemelt ebédszünet. Festői panoráma sátorban egy jó meleg teára nekiünk mindenki. Ma éppen 100 éves a Hótér. A parkolóba leérkezve szinte besíjelünk a most épült 4 csillagos Hotel Relax Resortba. Egészen új helyen találkozunk itt, hiszen a Relax Hotel Kreisberg tegnap nyitotta meg a kapuit, és rögtön egy telt házas nappal köszönthettük a vendégeinket. Hát úgy gondoljuk, egy nagyon érdekes színfolttal bővült Murau szállás kínálata, hiszen ez egy olyan szálloda, ahol nem csak a síelőket, de akár golfozókat, családosokat, inkább túrázókat is tudunk fogadni. Törekvésünk volt az, hogy egy 4 évszakos, minden igényt kielégítő szállodát hozzunk létre. A szállodai szolgáltatásaink mellett helyet kapott a házban egy 6. emeleti uszoda, ami hát panoráma kilátásával egészen egyedülálló. Azt hiszem, hogy sokan nem találkoztak még olyan házzal, ahol egy 6. emeleti ablakból szaunázás közben nézhetik a síelőket. Mi nagyon büszkék vagyunk rá. Ez teljesen mértékben magyar beruházás, tehát magyar befektetői kör hozta létre ezt a szállodát.
de természetesen nem csak magyar vendégeket várunk ide. Jelenleg a foglaltságunkat azt 35%-ban külföldiek és 65%-ban magyarok alkotják, de fel vagyunk készülve akár arra is, hogy Angliából, az Egyesült Államokból fogadjunk vendégeket, és hát van is már a érdeklődés. Hát 90 szobánk van, meg jelentős része kétágyas, illetve néhány lakosztály. Hát kb. 200 fő az, akit mi kényelmesen az éttermünkben is el tudunk látni, az uszodánkban is meg tudunk vendégelni, és hát a szobákban is kényelmesen tudok elhelyezkedni. Azt elmondhatjuk mindenféleképpen, hogy ez egy multifunkciós szálloda. Azt kell róla tudni, hogy egy hiánypótló szolgáltatás, mert 4 csillagos kategóriájú szálláshely nincsen Murauba. Ráadásul ugye teljesen újdonság, hogy ez egy wellness részleggel bővült, úgyhogy a minőségi síturizmus az, amit megcéloz. Mindenféleképpen egy prémium kategóriás szolgáltatást nyújt, ami ez idáig hiányzott. Újdonság, az egész koncepció arra épül, hogy egy 4 évszakos szálláshelyet szerettünk volna létrehozni. Ugye tudni kell, hogy a környéken van egy golfpálya, tehát mindenféleképpen a golfturizmust, illetve az aktív sportokat, kedvelőket szeretnék kiszolgálni. Itt a nyári időszakra például kerékpáros turizmust képzeltünk el, illetve hát nem szabad elfelejteni azt, hogy maga a szálloda az konferencia teremmel is felszerelt, tehát mindenféleképpen ezt a fajta vendégkört is maximálisan ki tudja szolgálni. Azért is jó Murauba, lejövünk a pályáról, megijedtünk finom Mura Erdélyre.